Nobilis Ágoston vagyok. 2015 óta biogazdálkodunk, 2015-ben kezdtük el az átállást. 265 hektáron szántóföldi növénytermesztéssel foglalkozunk, és 25 hektáron gyümölcstermesztéssel. A területeink elsősorban a Vértes lábánál helyezkednek el. Nagyjából minden egy területen van. Egy csekély termőrétegen gazdálkodunk a szántóföldön, viszont egy természetvédelmi területnek vagyunk a szerves része, és ezért tartjuk nagyon fontosnak azt, hogy biológiai gazdálkodást folytassunk. Igazából rögtön az elején, amikor elkezdtünk biozni, ott abszolút szempont volt már a korábbi tanulmányaink alapján is, hogy a területeknek legalább a 25%-ában pillangós növényekkel foglalkozzunk, mert nincs szerves trágyánk, nincsenek állataink, és fontos volt az, hogy legyen olyan növény ebbe a vetésforgónkba, ami köti a nitrogént. Illetve fontos volt az is, hogy tágabb spektrumban értelmezzük a vetésforgót, több növényel foglalkozzunk, mert ez mind ellenállóság miatt, ugye növényi rezisztencia miatt, mind pedig gazdaságosság miatt figyeltünk arra, hogy ha valamelyik növényünk, ugye bióban sokkal nagyobb kitettsége van, ha valamelyik növényünk nem sikerül, akkor azért legyen egy másik növény is, amiben tudunk dolgozni, vagy amiről tudunk talán aratni. Ugye 2015 óta, mióta elkezdtük az átállást, mindig termeltünk gabonákat, kalászos gabonákat, és ez a biotermesztésben az elmúlt 5 év tapasztalatából úgy látjuk, hogy ez minden esetre jól működik. Illetve a pillangós növényeknél is. A pillangós növényeknél elsősorban bíborherével foglalkoztunk, most idén már borsóval is, de úgy látjuk, hogy a pillangós növények is jól érzik magukat a tábláinkon. Növényi sokszínűségre azért figyelünk minden évben, mert úgy gondoljuk, hogy ez növényvédelem szempontjából is egy nagyon sarkalatos pont. Azt látjuk, hogy valójában olyan igazán nagy növényvédelmi problémánk még az elmúlt 5 évben nem volt, nem vitte el teljes állományunkat semmilyen gomba vagy kártevő, és ezt úgy gondoljuk, hogy annak köszönhetjük, hogy ilyen sokrétű és sokféle növényel foglalkozunk, és tartjuk a vetésforgót. Valójában a biogazdálkodás megkezdése óta a legnehezebb az valószínűleg a gyomszabályozás, az, hogy a gyomokkal való küzdelem, az mindig új dolgokat hoz tár elénk, mert ahol már azt gondoltuk, hogy sikerült mondjuk az aszat ellen fellépni, ott még következő évben újra kijön. És ebbe minden évben próbálunk valamit fejleszteni, ez elsősorban egy mechanikus gyomszabályozás van nálunk, és olyan gépekkel próbálunk dolgozni, amikkel ezeket vissza tudjuk szorítani. A biopiac keresés is egy meghatározó szempont volt az átállás során, mert ki kellett találni azt, hogy kinek termelünk, és mit termelünk. Így jött szóba a vetőmagtermesztés, mert nagyon nagy kereslet van, főleg Nyugat-Európában, de most már itthon is a zöld trágya növényekre, a takaró növényekre, és ehhez a vetőmágot mi állítjuk elő. Így kerülnek a tábláinkra bíborhere, facélia, vagy egyéb más pillangós növény is, mint például ez a borsó. Ez is vetőmag előállításra megy, és itt figyelünk egyéb szempontokra is, hogy a borsó mellé kell egy jó támasztó növény, ezért vetettünk bele tönköly búzát. A jövőben is mindenképp szeretnénk foglalkozni vetőmag előállítással, illetve továbbra is szeretnénk foglalkozni hasonló növénytársításokkal. Fontos az, hogy ugye meglegyenek a pillangós növényeink, illetve foglalkozunk olyan növényekkel is, amik mind a növényi együttélésben segítenek, illetve a talaj szempontjából is előnyösek. Ehhez a jövőben szeretnénk egy saját tisztítót és egy saját feldolgozó üzemet,
egy kisebb mennyiségek előállítására és tisztítására. Fontosnak tartjuk azt, hogy ne csak külföldre adjuk el nyersanyagként a termékünket, hanem legyen egy magasabb feldolgozottsági érték, és ezért szeretnénk saját lisztet előállítani, és lesz egy kis francia köves malmunk, úgyhogy a gyümölcs feldolgozás mellett most már gabona feldolgozással is fogunk foglalkozni.